Az idei költségvetés stabilitást és folyamatos fejlődést biztosít Nyíregyházának, véli a Fidesz-KDNP frakció vezetője. A Dorján Gusztáv elmondta, több forrás jut majd, többek között a szociális ágazatra, kultúrára és sportra. Nagyon lényeges különbség a korábbi évekhez viszonyítva, hogy működéshez hitelt nem kellett fölvennünk. Ha hitelt veszünk föl, mert fogunk fölvenni, az fejlesztésekhez fogjuk, tehát biztosítani. Ugye elmondhatjuk azt, hogy a korábbi évekhez, korábbi 15-ös évhez és az előző évekhez viszonyítva, most is ebbe az évben sikerül folytatnunk a járdaépítéseket, útépítéseket, közvilágítást. A rászorulóknak a szociális szférában és a kiadási oldalon többet tudunk biztosítani. Gyermekétkeztetést, olyan programokat indítottunk el pedagógusok továbbképzés, átképzése kapcsán, ahol a hátrányos helyzetű gyerekeknek a oktatásában tudunk segíteni logopédus, gyógypedagógus képzéssel is. Az MSZP frakció vezetője kiemelte, vannak olyan fejlesztések, amelyeket hiányolnak az idei költségvetésből. Ilyen például a lakásfelújítási programnak a folytatása. Az előző ciklusban megállt 2010 után a panelprogram. Voltak ígéretek arra, hogy erre ez majd valamikor folytatódik, 2016-ban szintén nem folytatódik. Hiányoljuk azt, hogy nincsenek európai uniós pályázatok, amelyeket már a költségvetésben lehetne tervezni. Éppen ezért azt gondolom, hogy a választási költségvetés fog majd készülni 2018-ban is, meg 2019-ben is annak érdekében, hogy minél sikeresebb propagandát tudjon kifejteni valamennyi önkormányzat Magyarországon, és természetesen a kormány is. A közgyűlés jobbikos képviselői szerint a 2016-os évre vonatkozó költségvetési terv hangzatos, ám félő, hogy ismét eladósodik Nyíregyháza. Maga az előterjesztés több összeget fordít útfelújításokra a tavalyi évhez képest, viszont hozzá kell tenni, hogy ez 400 millió forint hitel, illetve kölcsönfelvételéből gondolja a városvezetés is, hogy ezeket a beruházásokat megvalósítja. Ezt nem tudjuk támogatni. Ez hosszú távon ez a fajta hozzáállás a város ismételt eladósodásához fog vezetni. Nemrég lett konszolidálva a város, és már most azt kell látnunk, hogy 2018-20 és a 25-es évekre jövőben milyen törlesztéseket kell tennünk banki és pénzintézetek irányába. A testület döntött arról is, hogy együttműködési megállapodást kötnek a MÁV-val, amire azért van szükség, mert a Nagykörút déli szakaszának építése érinti a MÁV egyik telephelyét.